Esküszöm, hogy rosszban sántikálok. Sziasztok! Megérkezett a decemberi giggíres dobozom a Bagoly postával. Nézzük meg, nyissuk ki! Az előző dobozokhoz hasonlóan itt is rajta van a Giggirnek a logója, az, hogy kézzel és szeretettel készítve, illetve, hogy ez a Wizard Read doboz. Amíg arra vártam, hogy megérkezzen ez a doboz, azon morfondíroztam, vajon mivel készül ebben a hónapban a Giggir. Azt az előzőből már tudtam, hogy valamilyen formában benne lesz a szerencselé, viszont nagyon szeretném, hogyha varázspálca is lenne benne, illetve póló, ugyanis az előzőt, amire azt mondják, hogy martekáros, de valójában a baziliszkusz legyőzését ábrázolja, már nagyon megkedveltem. Bontsuk ki! Póló már van benne. Jaj! Júj, de szép! Ez egy patrónus. Ez ágas patrónus. Vajon ágas patrónus, ahogy az erdőben mászkál, vagy pedig Lili anyjának a patrónusa, amit a Piton küld? Na most melyik? Szerintem az előző, mivel van szép agancsa. Igen, ez ágas lesz. De nagyon szép, ilyen szép kék, az éjszakát mutatja, ahogy esik a hó. És biztos, hogy jó is lesz rám, mivel az előző póló is jó volt. Jaj! Hát így teljesüljön minden kívánságom. Miután levettem a pólót, ilyen dolgok vannak benne. Ez egy varázspálca. Tudja, hogy ez egy varázspálca. Kezdjük a legkisebb dobozzal. A külső tervezésből általában meg lehet állapítani, hogy mi is a belső tartalma. Hát ezt most nem fogom tudni megmondani, de igazándiból ez egy ládára emlékeztet, sőt, mintha a Rémszem Mordornak a ládája lenne, de hát ez egyáltalán nem biztos. Ne! Jó, így már értem. Ez a Quidditch labdáknak a dobozát szimbolizálja, és ez pedig egy gurkó. És ahogy látom, lesz itt egy ugyanolyan dizájnú doboz, úgyhogy ebben valószínűleg meg egy kvaf van. Igen! Ez egy kvaf, ez egy mini kvaf. És nagyon szép, nem annyira sötét bordó színű, mint amilyen a filmekben, hanem inkább lilás árnyalata van, viszont nekem nagyon tetszik. És ugyanúgy megvan ez a 3 bemélyedés neki, mint ami az eredeti kvafnál is van. Jó, van itt még egy doboz. Hát ennek is ilyen fa hatása van. Most már fogalmam sincs, hogy ez vajon mi lehet. Ne! Ez egy mini gurkóütő. Hát ez fantasztikus. Jön a gurkó, jön a gurkó, jön a gurkó, jön a gurkó, és ekkor... 10 pont Moresznak! Eléggé fa hatása van, valószínűleg egyébként valami nehezék lehet benne, és a külsejét ilyen faszerű műanyagból csinálták meg. Sötétbarna szívű, és vannak rajta lukacskák, illetve ugye fekete betét. És egyébként kézre áll, szóval, hogyha valaki nem lesz jó a közelemben, akkor majd ezzel kicsit kupán vághatom. Nem, sose alkalmaznék erőszakot. Tényleg. Oké, akkor azt hiszem, ennek a doboznak a témája a Quidditch lesz. Van itt egy mini bögre. Ez is nagyon jól be van csomagolva, hogy egyáltalán ne sérüljön az alatt az idő alatt, amíg kiszállítják világszerte a megadott dobozt. Igen, igazam lett, benne van a szerencselé, kicsit máshogyan, mint ahogy én ezt gondoltam. Ez egy mini bögre, a belseje sárga színű, a külseje pedig ugye régies és sárga dizájn van benne, és felirat is található rajta, Felix Felicis, vagyis szerencselé. Hogwarts Apothecary Dept, Roxford, az Apothecary, az patikus, a Dept rövidítés, az Department, tehát patikus részleg lehet, de hát ugye olyan nincsen a Roxfordban, tehát gondolom, hogy bűbájtan részleg. Bájitan részleg. És a külső dizájnja az olyan, mint ilyen régi felcímkézett bájitaloknak. Nagyon jól fog kinézni az Amortencia szerelmi bájitalos bögrém mellett. De vannak itt még további szépségek a dobozban. Kartonpapír. Igen.
hónap teája, vagyis bájitala, Snowy Old Tea, jaj, hóbagoly tea, remélem nem hóbagoly van benne, az mondjuk egyáltalán nem lenne baráti a Gigirtől. Hóbagoly ízű. Én vega vagyok, nem akarok hóbagoly ízű teát inni. Elkészítési módja a szokásos, 90 fokba, ez 90 fokot ír, általában 100 fokot szokott írni. Bele kell rakni egy teásfilter mennyiséget, és 3-5 percig kell áztatni. Miket tartalmaz? Zöld teát, fehér teát, mandula darabokat, ízesítést és jázmin leveleket, illetve alma darabokat. Az allergéneket a felsorolt hozzávalók közül kiemelték vastag betűvel. Ha ezt elkészítjük, akkor vanília blend white tea potion-t kapunk, vagyis vanília keverék, fehér tea főzetet. Lássuk, milyen az illata. Ezt múltkor már simán ki tudtam nyitni, anélkül, hogy leszedném a külső részt. Ó, nem, ezt most nem fog engedni. Sherry Wallis ezt mindig olyan jól nyitotta ki, de úgy látom megváltoztatták a dizájnját, szóval ezt le kell tépnem. Nagyon jó illata van. Egyértelműen a vanília az, ami dominál benne. Újabb bájitallal növekedett a gyűjteményem. Itt van a papírka, ami megmondja, hogy minden benne volt a dobozban, de ezt egyelőre félrerakjuk. Nem tudom tovább halogatni. A varázspálca, tényleg így teljesüljön minden kívánságom, póló és varázspálca. Ezt ugyanúgy a Unique Wand készítette, szép dobozban van benne, itt van a logójuk. Ó! Ez is fa. Júj! Ezt nem hiszitek el, ez a királynő. De a varázspálcának a vége úgy néz ki, mint a bölcsek kövében a király sakkfigura. És az egész varázspálcának sakk dizájnja van. Hát ez elképesztően gyönyörű. Ezt győzi le Harry. A fogása is jó, pont azért, mert belesimul a sakkfigura a kezedbe. Próbáljuk ki. Ezt nekem készítették. Információ is szokott benne lenni, hogy miből készül a varázspálca. Hát ez most egyelőre nincs itt, hanem próbaszerencse papírka van itt. Megint nem nyertem ingyen doboz, próbálkozzak legközelebb. Tényleg nincs benne, már csak ez az egy dolog van a dobozomban, és tényleg nincs akkor benne papír arról, hogy ez milyen fából készült, meg hány incses, meg nem tudom mi. Szerintem kihagyták a dobozomból. Most egy kicsit csalódott vagyok. Nézzük azt, amit a kezemben tartok. Ez egy Gigires exkluzív tartalom. Official Contestant of the Triwizard Tournament, Beauxbaton. Hivatalos versenyzője a Trimágus tusának, a Beauxbaton, és ez pedig a Beauxbatonnek a címere. Elég szép szerintem. Oké, nincs más a dobozomban. Láthatjátok ti is, tök üres. Úgyhogy jöhet a papírka, megnézhetjük, hogy minden benne volt, amit a készítők akartak. Minden megvan. Ezt a dobozt Alicia Vandermark állította össze, következő hónap beharangozója pedig, hogy valamilyen módon lesz benne egy potion replika, vagyis egy bájital másolat. Már megrendeltem egyébként a januári dobozt, ugye automatikusan megújult az előfizetésem, úgyhogy valamikor majd február elején meg fogom kapni. Értékeljünk! Ebben a dobozban nem volt olyan dolog, ami ne tetszett volna. Az előző haviban, amit én azt hittem, hogy ilyen karácsonyi témájú lesz, mert nagyon ugye azt harangozták be, ott csalódott voltam, de most ismét kielégítették az összes vágyamat, boldog vagyok, a póló is tök jól néz ki, vannak quidditch-es dolgok benne, ami így szerintem mindenki szeretne Quidditch labdákat, vagy egy egész Quidditch szettet igazándiból, és az, hogy van benne ez a csodálatosan gyönyörű szép varázspálca, én nagyon szívesen gyűjteném egyébként ezeket a varázspálcákat. A Harry Potter rajongóknak menő az, hogyha van egy varázspálca gyűjteményed. Ebből a dobozban nem tudok mondani olyat, ami nekem ne tetszene. Ez volt a decemberi Gigir Wizardry doboz. Esetleg írjátok meg kommentben, hogy nektek melyik tárgy volt a kedvencetek belőle, vagy
vagy ti mit gondoltok erről a dobozról, tetszettek, amik benne voltak, vagy valamit hiányoltatok, ti mit raknátok össze egy ilyen dobozba. Köszönöm, hogy velem tartottatok. Ha tetszett a videóm, akkor iratkozzatok fel a csatornámra. Ha kíváncsiak vagytok arra, honnan szereztem be a dobozt, lent a videó alatti linkben minden infót megtaláltok. Remélem legközelebb is találkozunk. Addig is, a csíny letudva!